telefonál. Kurva. Ez az. Hát fölhúzom az ablakokat, nem? Lesz még olyan fel. Mit szoktál egy cuccol? Nagyon megjöttünk. Safety car. Ügyes, nézd a nagy üzét macát kint, azt nézzétek a nagy menyecskét kint. Azt a kurva. Azt. Nézzem ezt a gumitragot? Jó a motor. Hát ő is. Hát jó, hát. Milyen szép L30-ak. Nézd Clementet. Az Clement. Hallod, ilyen milyen rendszáma volt Clementnek? Ez valami csak egy ilyen habi rendszám. Itt még lehet mindjárt nem karambol is lesz. Gyere kicsit hátám, hogy valaki kicsúszson. Na tolvad oda. Gyere itt, nehogy valaki megcsúszson. Miért? Ajajajajaj. De a rendőrök mit szólnak ehhez, ahogy biztos örülnek, nem? A lej. Úgy van egy pár hatos, tehát nem. Na menj már, de ez már nekem is sok, tényleg azért. Ez az. Nem a szebbek közül valami. Megállnyomta. Látszik amúgy, most leszűrik a rendőrök, írják a rendszámot, kik a duhajok. Gyűjtik a rendszámokat. De hallod, azok a hatosok elég jól megjöttek, nem? Úgy kapusztítsd ott a hatosba. Na nézd. Jaj, kicsit becsóvált azért az. Ez az. Rákuplongott. Na. Igen, meg amúgy nehéz itt ezért bármit is driftelni, hátul bennőnek hárman, nem? Na majd nem figyeld. Á, nagyon. Volt abban erő azért. De jó, erő is volt abban, fordult a kerék. Na. Subotica. Na, Subotica, sziréna is volt. És egy Golf. Ajajajaj, ne erőltessük ezt az irányba. Hoppá. Hova? Hát várj, most jön, hát még ez semmi nem volt szerintem. Hát mennyi autó lehet még? Gondolom azért csak utolérjük őket, tehát annyira nem száguldoznak. Nézd, KM-ent, milyen szép. És ez, HVJ. Hát ez az autó. Ez a 6 milliós, tudod? Nem, ez az is rendszámos volt. Azt láttad ezt? A 750. Na az volt az AC-s négyszer a neten, amire mondtuk, hogy az nem ér annyit. Hát Haman. Akkor Haman. Na nem is AC-s négyszer, így Haman. Ki jött azért, szeretheti az autókat ő is. Csak jönnek még azért. Ez 4 perc volt. JDA. Ismerős ez a JDA még. Figyelj, hallod? Ma intézünk egy hátsó diffúzort. Vagy pár úgy levésztem. Nézd milyen szép az L36, fehérben nézd. Ó, nézd, azt nézd a kéket. Hát ez
Ú, de gyönyörű, úristen. Azért menj szájt ki, vagy be, de nehogy ott valaki. Nem M3 volt. Na Normi, mit szólsz? Jók a BMW-k, nem? Mennek ők is. Menj, hát de Megvárjuk. szerintem is hát fölösleges, nem? Ez az. Ú, de szép volt. Ú, elég makulátlan volt. Ez a szürke is. Ez. Ú, milyen színe van, de szép zöld volt. Látod új 3-ast, alig látsz. Ezek látszik a BMW-sek már. Na, de látod, de meg idősnek is elég látsz, mindegyik fiatal látod. Hosszú, nézd milyen jól kerekelnek. Ez az. Becsóválta, nem szaradott. Ez az. Most kéne még már. Nézd, hogy tartják, ma van egy pár autónál. Lassan mennek. Lassan meg. Csak ezért, nehogy. Jó, de nézd, hány E30 van ez, és nézzük, ezek mindig mennek, az 30 éves autó lassan. Az milyen házat, hogy E-HP. Látod, azért fekete BMW-kben azért mindig dívik egy szőke lány valahogy érdekes módon, nem? Inkább ebben lehet nem is mennék utána, menjünk addig a kertünkbe. Hát most minek megyünk utána, hogy autókázunk? Ja, de mondjuk tényleg, sok értelme nincs, most azért vonuljunk. Azért mondom, hogy egyszer voltunk, akkor sem mentünk meg őt. Ma megették a fagyit? A gyermek egész friss körösnél szoktak megfordulni általában. Körülbelül annál.